Sziasztok, üdvözlök itt mindenkit! Október 2. miket ettem részében. A reggelim egy ilyen nagy sonkás kiflis szendvics, ketchup, mustár, majonéz, tea. Ebédre egy kis lecsót ettem, amit csak kivettem a fagyasztóból és megbelegítettem. Egyébként párom is ezt tette, mert még itthon volt ő is. Vacsorára a gyerekeknek bundáskenyeret készítettem, teával. Én pedig úgy döntöttem, hogy eszek egy kis salátát, és sütöttem ki magamnak ilyen sajtos grisszinit. A salátában volt egy csomó zöldség, lilahagyma és natúrjoghurt, ha jól látom. Ez pedig már a másnap reggelim, maradék bundáskenyér, grisszini, sonka és uborka. Ebédre csináltam egy ilyen tasakos kínai levest, párom is itthon volt, ő is ezt evett, a második pedig tepsibe, amit találtam, volt egy pár répa, fagyasztott zöldség, krumpli, csirkecomb, erre került egy ilyen görög joghurtos, sajtos, fokhagymás öntet, de előbb megsütöttem fólia alatt, és utána raktam rá, így van, és aztán így még visszatoltam a sütőbe, amíg szépen megpirult, úgyhogy ez volt az ebédünk, aznap ketten ettük, nagyon-nagyon finom volt, és mutatom, hogy néz ki tálalva. A köret pedig ugye az egybe volt sütve a hússal, tehát ott van a krumplika is, egy kis uborkát ettünk hozzá, és nagyon-nagyon fincsike volt. Szerintem ezt az egyik vlogban láthattátok, nápolyi pizzát fogok sütni, a tészta 3 napig a hűtőben pihent, itt van a mozzarella, a mutti paradicsom és a feltétek, és az első az kiszakadt középen, úgyhogy nem a legszebb, de mindegy, elfogyott, 5 pizza készült, különböző feltétekkel, sonkás, vagy békönös, vagy húsosabb, vagy szalám is, igen, úgyhogy sokféle készült, nagyon finom volt, kivétel egy dolgot, elfelejtettem sót rakni a tésztába, úgyhogy egy picit sótlan volt, de a feltétek íze az kárpótolt. Másnap reggel is maradt a pizzából, úgyhogy azt reggeliztünk, aztán nekiálltam gyorsan főzni, ma egy ilyen könnyű ebéd lesz, kifutott a köménymagleves, vettem a hentesnél káposztát, felraktam főni, délután pedig mentem ugye fotózásra, portréfotózásra a Nagyerdőre, láttatok róla videót, estére én tortillát ettem, raktam bele egy kis zöldséget és sonkát egy kis öntettel, úgyhogy ez volt a vacsim. Itt pedig már a másnap reggeli. De álmos vagyok. Egy fél paradicsom, egy kis sonkás tószt kenyérrel, és kókuszgolyót készítünk. Mennyi lett? 20. Készítünk még. Mit készítünk, Vivike? Pizzás csigát készítünk, raktunk bele ilyen gyulai kolbászt, ketchupos alap, leveles tészta, egy pici gouda, ami volt itthon, feltekerjük, megsütjük, és akkor holnap ez jó lesz a suliba. El is készültek a csigák, én szerintem aznap nem is ettünk belőle, hanem a suliba vittek, maradtunk a kókuszgolyónál, így vasárnap délután abból csipegettünk. Egyébként az ebéd a tegnapi volt, a káposzta és a köménymagleves, azért nem videóztam, aztán kimentem szedni még egy jó nagy adag paradicsomot, és gyrosz készítettem, sült krumplival, tarjával, 1000 sziget öntettel, az a páromé volt, ez pedig az enyém, az övére is került saj, csak ő lassabban díszíti, mint én, úgyhogy ez volt a vacsora nekünk és a gyerekeknek is. Sziasztok! Csak azt szeretném mondani, hogy ha idáig eljutottatok, akkor létszi, dobjatok egy lájkot a videónkra, ez nekünk hatalmas segítség, és nektek pedig nem kerül semmibe, mert ingyenes. Bizony, ingyenes. Sziasztok mindenkinek! Itt a Miket ettem videóban szerintem ez az első bejelentkezés ebben a részben. Ma nálam október 20-a hétfő van, és ami azt jelenti, hogy berakom ide a reggelimet, ami nem más volt, mint házi pizzás csiga, 2 darab, egy kis görög joghurttal. Tegnap készítettük együtt Vivikével, úgyhogy mindenki ezt vitt ma suliba, illetve kókuszgolyót, és a hétfő megúszósan indul, ugyanis voltam szombaton a Lidlbe, bementem 1-2 dologért, volt egy fotózás és azelőtt,
és volt egy ilyen ajándék saláta, úgyhogy ezt fogom ma ebédelni. Direkt erre a napra tartogattam. Szombaton elhoztam, ez egy cézár saláta csirkemellel, és ez elé pedig fogok enni egy paradicsomlevest, ami zacskós, úgyhogy ilyen megúszósan indul ez a hétfő, mert hétfőn mindig próbálom magamat utolérni, ágyneműket mosok, pakoláztam, live-oztam, és most pedig videót fogok vágni. A párom ma ment először dolgozni, 11 napig volt itthon hétvégékkel együtt, úgyhogy próbálom magamat utolérni és minimalizálni a konyhában töltött időt, hiszen kezdődik csütörtöktől az őszi szünet, úgyhogy ebben a 3 napban még el akarom intézni a YouTube videózással kapcsolatos dolgokat. Vacsi nem tudom mi lesz, tegnap gyrosz volt, nagyon finom volt, úgyhogy ennyi, jövök majd vissza a vacsi fotókkal, a hét további tervei, kedd Mencsvár, szerda Mencsvár, szerdán jönnek beszerelni hozzánk az új ajtónkat, felrakják a redőnyt és a szonyaghálót, úgyhogy csütörtöktől beindul a főzés, a pénteki napon pedig vendégségbe megyünk, de majd úgyis látjátok, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem ebben a részben is. Gyerekek, nem tudom, mit tettek, de biztos, hogy nem meleg szendvicset, mert ők azért nem nagyon vannak oda, úgyhogy mi ezt tettük párommal, ilyen szalámis meleg szendvics volt sajttal, az airfryerben és zöldségekkel. Sziasztok! Sacika rágja közbe a száraz macskakaját, az én mai reggelim pedig egy ilyen madárlátta burgonyás pogácsa szerintem, vagy valami ilyesmi. Vivike nem ette meg, hazahozta a suliból. Egy kis ubi, egy kis paradicsom, tudom milyen szalámi, aztán egy kis sajt. Úgyhogy ennyi. Jövök majd vissza, és iszok szerintem egy kis szőlőlevet, jövök majd vissza az ebéddel. Visszatértem a mai ebéddel. Lusta voltam, még Mencsvárra is. Nincs itthon semmi a hűtőbe, nincs nyitva a hentes, a Lidlben nem akarok menni, tehát hús nincs itthon, ezért úgy döntöttem, hogy ezt a 2 napot kihúzom egy menüvel. Az előző videón mutattam nektek, hogy rendeltünk egy menüt, és ketten ettük párommal, és akkor most is rendeltem egy menüt, amit én 2 napig fogok enni. Ma lehetett volna választani tejszínes zöld borsólevest, de én nem azt választottam, hanem magyaros krumplilevest. A második közül pedig lehetett volna választani bolonyai spagettit, de én nem azt választottam, hanem nem is tudom már mit. Sajttal töltött rántott karaj steak krumplival. Nagyon-nagyon jól néz ki, meg fogjuk kóstolni. És a leves pedig magyaros krumplileves, az ára 2700 volt, és pont most olvastam egy kommentet, valaki írta, hogy deletális szállít ide, és valóban szállít ide, úgyhogy jövő héten szerintem ki fogok próbálni onnan egy menüt, mert olcsóbb, mint ez. Tehát ilyen 2500 forint körül vannak a menük, ez meg 2700, na de nem jártatom a szobában. A számat kóstolunk most, még szedünk előbb. Szóval én ezt 2 napig fogom enni, és akkor így délben meg van úszva a főzés. Utána úgyis őszi szünet van. Hát így néz ki a levesünk, remélem látjátok. Hát ebbe kolbász nem lesz. Magyaros krumplileves, de lehet, hogy csak én képzeltem oda, hogy ehhez kolbász jár, mert én úgy szoktam készíteni, de valaminek csak kifőtt a zsírja, szóval lehet, hogy ilyen szerencsétlenül kaptam most ezt a levest, de nincs benne kolbász. Ó, pedig de jó lett volna. Mindegy, így, és akkor marad még holnapra is. Így néz ki a levesünk, jó sűrű, krumplival, úgy látom répa is jutott bele, petrezselyem. Kóstolunk. Nagyon-nagyon jól néz ki, és megnéztem, nem írja, hogy kolbász lenne benne, ez már csak az én agyamnak a szüleménye, na nézzük is meg. Hát teljesen másabb, mint az enyém. Sokkal sűrűbb, picit csótla, de nagyon-nagyon fincsi, és olyan jól esik. Most annyira kívántam valami tartalmas levest. Kicsit nekem, nem is tudom mire hasonlít, de nem a magyaros kolbászos krumpli levesre. Úgy látszik, hogy éhes vagyok, úgyhogy jövök vissza a másodikkal. Ez 5/5. Na, jön a második fogás. Sajttal töltött karaj steak krumplival, tehát ez hatalmas adag. Szerintem 2 húst megeszek, 2 kisebbet, meg a fél krumplit, ezt pedig holnapra hagyom. Levesből is marad holnapra. Na, ki is szedtem a felét, a másik fele pedig holnapra marad. Itt is vagyok a kóstolással, úgyhogy nézzük is meg, hogy milyen a steak krumpli. Újra kívántam már. Szuper! Sajttal töltött, rántott karaj. Na, ebbe pont nem jutott sajt, hogy nézzük is.
Hát ezt tudjátok, olyan kaja, amit én hétköznap biztos, hogy nem csinálnék, de még hétvégén se. Mert nem szereti senki, itt meg legalább van lehetősége mennie. Hát zsírban főznek. Zsírban van kisütve a rántott hús, és én azt annyira nem kedvelem. Szedtem hozzá egy kis csalamádét, ami itthon volt. El fogom fogyasztani, azt nem tudom, hogy jól lakok-e vele. Ha akar, sugom meg, hogy még dél sincs. Úgyhogy estig biztos, hogy eszek még valamit. Nem várok este 8-ig a vacsival, hanem délután még valami desszertet gondoltam, hogy csinálok. Úgyhogy ez is nagyon jó. 5/4. Nasizni fogok. Főztem egy kis zabott tejjel, raktam rá egy fél banánt, egy kanál mézt és egy kis kakópor. Na, szememet csípi a gőz, azt mutattam nektek, vagy a pára. Itt pedig készül a bolonyai a gyerekeknek, úgyhogy ez lesz a vacsora, és főztem hozzá szerintem tésztát, ja igen, színes spagettit. Azt mondták, na jó, megesszük, végül is ugyanolyan íze van, mint a másiknak. Mondtam, hogy amíg el nem fogy az a színes spagetti, azt meg kell enni. Úgyhogy mi meg a maradék bolonyait beleraktuk tortillába, legalábbis én, megsütöttem az összenyomiba, és kapros natógyoghurtba mátogattam, meg volt hozzá még kígyóborka. Jó reggelt, sziasztok! Ma semmi extra, jönnek 9-re hozzám, úgyhogy gyors bekapós reggeli. Ajtócsere lesz, ilyen zöld fűszeres vajkrém, jó sok salátasajt, szalámi, paradicsom, paprika, ami nem paprika, nem uborka, tetős szendvics, indul a nap. 9 óra van, kipakoltam a folyosót, mindjárt itt vannak az ajtósok, elvittem minden a cipőket, ki fogják cserélni az ajtót, és Marcinak a szobájában a redőnyt, illetve hát raknak fel redőnyt, meg szúnyoghálót. Úgyhogy így állunk most, ide bevittem mindent, hogy ezek ne legyenek porosak, és várom a fiúkat, úgyhogy ma nem főzök, amúgy is így terveztem, hogy a tegnapi kaját eszem, ami mi is volt? Ja, ez a magyaros krumpli leves, meg steak krumpli rántott karajjal. Na, 12:30 van, úgyhogy ebédelni fogok, de megmutatom nektek, most mentek el 5 perce. Kész lett az ajtó, nagyon-nagyon szép lett, ugye ez ilyen egyénire tervezett, mivel hogy a mérete alapján. Ilyen kis opálos üveg és macska belátással, tehát lássuk a cicákat. Mindenképpen olyat akartam, kaptunk hozzá 5 kulcsot, majd még itt le fogom takarítani, és így néz ki. Úgyhogy nagyon-nagyon szép. És Marcinál lekerült az IKEA-s sötétítő, lett helyette redőny, és nem tudom mennyire látszik, most már neki is van szúnyoghálója. Az én mai ebédem pedig a tegnapi, ugye félmenüt ettem, az magyaros krumplileves és a rántott húsi steak krumplival, ebéd után pedig elindulok a faluba, bevásárlás a Hentesnél, hogy az őszi szünetre legyenek itthon főznivaló húsok. Sziasztok! Megérkeztem a Hentestől, 3:30, úgyhogy gyorsan ledarálom ezt a részt itt, amiket ettem be. 9940 forintot fizettem, a vásárlás ma meg lesz osztva. Párom megy a Lidlbe, délután munka után, én pedig csak a Henteshez, mert erre volt időm. Most még vásárolni se volt, képzeljétek, az ajtó után elmentek az ajtósok, ebédeltem, rendbe raktam az egész folyosót, azért járt egy kis forra, délután 3 hazajött Marci, beszélgettünk, és rohantam is a Henteshez, ahol mutatom, miket vettem. Fasírt, kész fasírt ott sütik, mert hogy egyébként ott lehet venni csirkecombot, fasírtot, toros káposztát, hagymás májat, ilyen resztelt májat, rengeteg ilyen frissen sült dolog van, úgyhogy vettem 4 fasírtot, lehet, hogy megesszük este, ha nem, akkor megy a fagyóba, azt hiszem 250 forint egy fasír, de ez olyan, hogy ezt megeszed és kipurcál. Aztán kértem oldalast, holnap ezt fogok sütni, egy kis oldalast, mert hogy pénteken megyünk vendégségbe, ahol 2 tál lesz, és megnéztem, hogy milyen kaja nincs a tálakon, és oldalas nem lesz, úgyhogy ezért esett a választásom az oldalasra, mert teli lesz rántott, sült dolgokkal, de majd úgy is látjátok. Aztán jött haza egy kis csirkemell, 1,3 kg, picit több lett, mint 1 kg, csirkecomb 1 kg, aztán jött még haza kicsivel több, mint 1 kg sertéshús, a felét darálva kértem, a másik felét pedig így egyben, úgyhogy ennyi volt a mai vásárlás, és majd jövök vissza az esti vacsival.
Hát én már nem bírtam ki esteig, ez a menüs kaja, ez engem nem laktatott jól, úgyhogy egy oikos joghurtot ettem, Marciék ettek bolonyait, nem annyit, hanem 2 olyan tányérral, én meg még ettem este egy fasírtot, amit hoztam a hentestől, sok zöldséggel, kenyérrel, ketchuppal, mustárral, úgyhogy ez volt aznap a vacsim, meg párom is ugyanilyet evett. Kenyér, megkenve zöld fűszeres vajkrémmel, kis szalámi, paprika, paradicsom, ebéd, hát ez szerintem valami kockaleves, de nagyon minimális zöldséget szedtem bele, meg betűtészta, és akkor volt még fasírt, volt rizs, krumplipüré, meg sütöttem oldalast, úgyhogy mindenki mást evett, én oldalast ettem, uborkával és krumplival. Este nagyon-nagyon sokat ettem, pirítós kenyér, ilyen zöld fűszeres, tejszínes vajkrémmel, aztán egy ilyen natúrsaláta, olívaolaja, citromlével, sóval, borssal, zöld fűszerekkel, és tojás lesütve szalámival, és ez még nem volt elég, egy óra múlva ettem egy ilyen kis saját készítésű kis desszertet, amiben került natúrjoghurt, fahéj, házi eperlekvár méz és alma, úgyhogy ezzel zártam ezt a napot. Pénteki nap volt, nagyon korán reggeliztem, mert mentem a fodrászhoz, erről láttatok vlogot is, aztán vendégségben voltunk, ahol paradicsomleves volt betűtésztával az első fogás. A második pedig 2 darab 2 személyes táv volt, amiből annyi maradt még azután, hogy ettünk, hogy még anyuéknak is vittünk le, anyósomék ették 2 napig, meg mi is szerintem még 2 napig, úgyhogy hiába 2x2 személyes, ez inkább 2x6 személyesnek mondanám, mert hatalmas adag volt. Egy egész sajtot ettem, meg egy karfiolt, a többi húsból pedig, ahogy láthatjátok, mindegyikből vágtam egy kis darabot, úgyhogy ez még a maradék egyik táv volt, meg még volt egy ilyen, és tejszínes epertorta volt még. Köszönjük szépen az ideig. Menjünk akkor? Mehetünk is. Köszönjük viszont! Ja, Laci, te egy mondod. Ne semmi. Én tudod, azért megkóstolnám előtt. Egyébként házassági évfordulót ünnepeltünk, úgyhogy ezért is volt a torta, nem szülinap volt. Ez a tejszínes eper, ez nagyon jó választás volt, mert mi jobb szeretjük ezeket a gyümölcsös, könnyed sütiket vagy tortákat. Vivike pedig összegyűjtötte mindenkitől a létező eperszemeket, úgyhogy végül is, ami az én tányéromon van, én meg se kóstoltam, mert én is azt odaadtam Vivikének. A torta után pedig a szomszéd Erika hozott nekünk frissen sült csőrögefánkot, amit 1000 éve nem ettem, úgyhogy természetesen azonnal neki is láttam, és isteni finom volt. Itt pedig a maradék tál, amit hazahoztunk. Aznap este Vivike nem aludt itthon, Marci bolonyait evett, úgyhogy ketten ettük párommal, ami még volt, de még fogjátok látni úgyis egy pár napig. Volt hozzá savanyúság, ami szintén a tálhoz járt. Hú, de régen jelentkeztem már, de jó reggelt, sziasztok, szombat van. A reggeli egy különleges dolog, lehet annyira nem különleges, csak számomra, az albán pékségből simit, ez egy ilyen török pékáru. Ezt el fogom felezni, mert nekem elég a fele, szezámmaggal van, rakok rá 1-2 finomságot, Vivike mamánál, ebéd a tegnapi, úgyhogy majd jövök vissza a képekkel. Hát ettől a simittől nem ájultam el, semmilyen íze nem volt, úgyhogy semmi extra. Ma nem kellett főznöm, küldtek paradicsomlevest, volt még a tából, ezt tettük 3-an, mert Vivike még anyukámnál volt, úgyhogy mindenkinek jutott bőségesen paradicsomleves, és még mindig ettük a tálat. Az volt a második fogás. Vivike anyunál, én pedig, ez 2 ingyenes termék, annyi pontunk összegyűlt, hogy ki tudtam váltani egy cézár salátát és egy gluténmentes sajtburgert, úgyhogy nekem ez volt a vacsim, a fiúknak pedig a szokásos Big Tasty, dupla sajtos sajtburger és kinek mi. Közben néztük az X-faktort, nem volt nagy szám ez a gluténmentes sajtburger, de így, hogy nem kellett fizetni érte, így megérte, és elég későn vacsoráztunk bizony. Nem volt itthon Vivike, egy kicsit elcsúsztunk ezzel a nappal. Másnap reggel én megettem a simitnek a másik felét, raktam bele szalámit, uborkát és mustárt, ez volt a reggelim aznap.
Sziasztok, itt a vasárnapi napom. Igen, vasárnap van, kicsit meg vagyok zavarodva így most ez a hosszú hétvége miatt. Pörkölt, pennetészta, fokhagymacrémleves, de képzeljétek, még mindig van a tából, 2,5 hús és krumpli, nem fog kárba veszni, este bele fogjuk tölteni tortillába. Tegnap meghisztünk, de olyan éhes volt már Marci, hogy nem vettem fel az övét. Ő egyébként 2 dupla sajtburgert kért, tehát ilyen összesen 4 húsos sajtburgert megevett, meg egy nagy kóla és nagy sült krumpli, szerintem egy ilyen órán belül el is fogyasztotta mindet. Páromnak szokásos Big Tasty saláta, nekem pedig dupla gluténmentes sajtburger volt, ami finom volt egyébként, csak egy picit olyan sótlan. Ítéltem az eredetihez képest, meg bevágtam még egy nagy cézár salátát. A pirítós nem mettem meg hozzá, amit küldtek, kis pirított kenyérkockát, az jó lesz ma a fokhagymacrémlevesbe, de egyébként pirítottam kenyérkockát is. Vivike mamáéknál van, ebéd után megyek érte, úgyhogy elvileg holnapra is marad pörkölt, ha nem, akkor holnap is főzök, ugye be van vásárolva, vettem egy csomó húst, viszont kedden játszóházba megyünk, szóval nem minden nap lesz főzés, meg egyik nap ki akarom próbálni a teletálat, úgyhogy ha van kedvetek, akkor folytatódik ez a videó. Na, elkészült az ebéd, fokhagymacrémleves, nekem a mekis krutonnal, a többieknek pirítós kenyérrel, és akkor pörkölt pennetésztával és uborkával. 3-an ebédeltünk itthon, Vivike még mamánál, mindjárt indulok érte. Jól emlékszem, ezen a napon voltunk Tom Petty koncerten, este pedig ettünk, egy kis sült hús volt, uborkasaláta, krumplipüré, ezeket Szilu mama küldte, de még volt a tából is, de volt, aki Vivike például pogácsát evett, ott volt még a tálmaradék, mindenki össze-vissza evett, valaki pörköltöt, úgyhogy én ezt már nem tudtam dokumentálni. Én az biztos, hogy ettem egy ilyen lila hagymás cuccot, amit párom készített. A receptet Fekete Miki videójában látta, és akkor én ezt ráhalmoztam a Szilu mama krumplipüréjére, még a tából ettem egy fél húst, meg ettem ezt a sült húst uborkával. Eket, 8:30 elmúlt, ébresztő, hol vannak a gyerekek? Alszanak, csendesen, elkezdődött az őszi szünet, ne kelts fel őket, na. Én még mindig eszem ezt a tejszínes zöld fűszeres vajkrémet reggelire, egy kis tetős szalámi szendvics. Sziasztok mindenkinek, itt a Miket ettemben, azért mondom, mert veszek föl közben egy vlogot is. Hétfő van, az őszi szünet első komplett hete, és ez főzés szempontjából azt jelenti, hogy főzni kéne, de ma nem kell főzni, mert tegnapról maradt még főtt krumpli, vagyis tört krumpli, amit anyu küldött, krumplipüré, jó, maradjunk annyiba krumplipüré, a sült hús, van még pörkölt, fokhagymacrémleves, úgyhogy csak tésztát fogok főzni. A helyzet, párom dolgozik, én itthon vagyok ugye a héten a gyerekekkel, minden napra tervezek valami programot, úgyhogy ma így azt terveztem, hogy ma nem megyünk sehova, itthon maradunk, és megesszük, amik maradtak, meg ugye főzök egy kis tésztát, mindjárt kiáll a kezem, meg videózni is szeretnék, közben forgatok nektek egy napi vlogot, és akkor holnap lesz az, hogy játszóházba megyünk, és ott fogunk ebédelni. Ez az Atlantis játszóház, majd úgyis videózok ott is, újra nyitott Debrecenbe 2 év bezárás után, és akkor már voltunk egyszer, nagyon tetszett, és most újra megnyitott, ugyanazokkal a 2023-as árakkal. Elvileg meleg szendvics lesz holnap az ebéd, mert a 2 évvel ezelőtti kínálatban csak az volt, de szerintem mindegy ilyenkor, mert az a lényeg, hogy jól érezzük magunkat, úgyhogy nem enni megyünk, hanem szórakozni, úgyhogy jövök majd vissza az ebédekkel. A gyerekek megették a maradék fokhagymacrémlevest egy kis pirítóssal, és ettek pörköltöt, uborkával, én pedig levest nem ettem, csak ezt a 2 kis húst, amit anya küldött, és krumplit meg uborkát, úgyhogy ettük a maradékokat. Vacsim egy ilyen fullos, tetős szendvics, ezt ettem vacsorára, ketté vágtam, mert így jobban mutat a képen, volt benne szalámi, zöldség, natúrjoghurt, vajkrém és minden finomság. Reggel, sziasztok! Ma megyünk játszóházba, és elvileg ott nem lesz főtétel, csak meleg szendvics, úgyhogy ezért most én bekajálok reggel 2 tojás tejjel összesütve petrezselyemmel, és képzeljétek el, ez pik szalámi rákóczi. Nem tudom, hogy került ide, vagy párom vette, vagy anyósom küldte, de nekem nem ízlik, szóval
A régi pik szalámi, nem tudom, lehet, hogy túl sok gagyi szalámit teszek mostanában, de úristen, na, alig várom, hogy elfogjon. Úgyhogy ez a reggeli, jövünk majd vissza az ebéddel a játszóházból. Megyünk a játszóházba, itt 4 óra hosszát fogunk eltölteni nagyjából, ebéd pedig sajtos hotdog volt mindenkinek, amiben csak ketchupot kértünk. Játszóház után hazafele bementünk a helyi giroszoshoz. Marci vacsorára választott magának egy nagy girosztálat, ezt ő meg is fogja enni egyedül, 2-szerre szoktam neki megmelegíteni. Vivike a McDonald'sból egy sajtos McRoyale-os menüt kért. Én és párom is ugyanolyan hamburger menüt kértünk a helyi bistróból, ami egyébként egy gyerekmenü. A párom még úgy, ahogy meg is tudta enni a krumplinak nagyjából a 3/4, én viszont nem bírtam megenni a krumpliból csak 2 szemet, nekem bőven elég volt ez a hamburger. Jó reggelt, sziasztok! A mai reggelim naturjoghurt és Szilvi mama sütött ilyen sajtos rudat. Tegnap lejöttek hozzánk itt délelőtt, és hát tegnap már nagyon-nagyon rájártam, egyelőre csak én eszem. Ez ilyen nagyon extra vajas és nagyon-nagyon finom. Úgyhogy ezt mártogatom bele a joghurtba. Ez lesz a reggelim. Ebédre pedig valami csirke lesz. Csirkecomb lesz, azt tudni? Úgyhogy jövök majd vissza a fotókkal. Szóval a mai ebéd sült csirkecomb, ami csak ilyen kis sós, fokhagymás ízesítéssel volt lesütve, uborkasaláta és kerekszemű rizs, ezt tettük 3-an. Ebéd után elmentünk a Kikbe, a Pepcoba és a Lidlbe vásárolni. Itt többek között vettünk ilyen dobozos bolonyait, amit megsütöttem, és készül még krumplisaláta. Délben már megfőtt a krumpli, és hozzá volt rakva a hagyma, ez kihűlt, ment hozzá a szósz, délután majd ment a hűtőbe, és ezt tettük vacsira ketten a párommal, sült csirkecombbal. Jó reggelt, sziasztok! Mivel későn keltünk fel, 9 óra van, úgyhogy a reggeli egy pár sajtos rúd, naturjoghurttal, sósan, így mártogatva, így pohárban, most jutott eszembe ez a megoldás, szerintem sokkal jobb, mint a tányéros, úgyhogy ennyi, ebéd, maradékok. A gyerekeknek a maradék bolonyai volt az ebéd, nekem pedig a maradék krumplisaláta, még mindig a maradék sült csirkecombbal. Pedig már azt láthatjátok, hogy nagy lázba voltam, ugyanis indultunk Halloween-i bulira, előtte faragtunk egy kis tököt, és összekészítettük magunkat. Én idén úgy döntöttem, hogy ördögnek öltözök, úgyhogy ezt láthatjátok. Barátnőmékhez mentünk át. Oh, don't look at me. You look like a tasty treat. Rengeteg finomság várt itt minket az asztalon, úgyhogy nekem aznap ez volt a vacsorám, mert én úgy teliettem magam pogácsába, hogy otthon már nem ettem semmit. Jó reggelt, sziasztok! Itt az utolsó napon ebben a részben, 31-e van, a mai reggelim még mindig szilumama sajtos rúdja. Nem azért nem fogy, mert nem finom, hanem mert csak én eszem, és egy ilyen fél kilós mennyiséget ennyi nap alatt tudok megenni. 3 darab volt még, ment hozzá egy kis naturjoghurt, és tegnap Halloween-i bulin voltunk. A barátnőm küldött pogácsát, illetve süteményt, úgyhogy ebből még egy pogácsa jár mellé. Ígyni, és jövök majd vissza az ebéddel, ami túrós csúsza lesz. Szintén még 3-an ebédelünk itthon, és köszi a tippet, valaki írt, hogy rakjak fakanalat, és nem fog kifutni, úgyhogy bevált. Sütöm a szalonnát, fő a tészta, aztán minden szépen összekeverek, és ha megebédeltünk, akkor pedig elindulunk a Deichmannba. 2 nagy adaggal csináltam, mert azért mostanában több az étvágya mindenkinek, úgyhogy ez az én adagom. Marci egyébként 2-szer ennyit eszik, úgyhogy ő sokkal többet eszik, mint én, de nagyon-nagyon szeretik a gyerekek a túrós csúszát, és estére pedig pizzát fogok készíteni, a múltkorról maradt mutti szósz, a nápolyi pizzából, úgyhogy egy ilyen hagyományos pizzatésztát csináltam egy nagy tepsibe rá, egyik fele szalámi, másik sonka, volt még egy rész, ahol zöldség is volt, megsütöttem, felvágtam kis kockákra, és ebből eszegettünk, jó vastag tésztája lett, párom ezt szereti, én jobb szeretem a vékony tésztást, úgyhogy ezt tettük vacsira, 2 ilyen kis szeletet,
és másnapra még marad bőven, úgyhogy a következő rész azzal fog folytatódni. Remélem tetszett nektek ez a videó. Ha igen, akkor dobjatok lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra, és a végén zárom a Halloween-i tökkel, amit beneveztem egyébként egy tökversenyre is, hát ha nyerünk, ki tudja. Úgyhogy találkozunk a következő részben, legyen szép napotok, sziasztok!